Régóta harcolunk. Előzönlenek minket a gépek. De az emberek erejét nem számokban mérik. John Connor vagyok. Ha halljátok az üzenetem, van még ellenállás. Azt hittem, ismerem őket. De megváltoztak. A Skynet újabban foglyokat ejt. Emberi szöveteket másol. Lássuk, mi ez itt. Már nem tudom. Győzhetünk ellenük. Eddig még sose láttunk ehhez hasonlót. A nevem Marcus Wright. Azt hiszed, ember vagy? Ember vagyok. Ha kimegyünk, innen a menté fog el. Tényleg? Tényleg. De nagy jampillanat. Valamit csináljatok, hogy ne legyen ez a köztetek ez a macska. Hogy egy érdekünk, már mondta, hogy Erre vagy! Aggódom! Mondd meg az egész ország világ előtt, hogy ez voltad az 50 éve! Felejtsd el a múltat. több mint 3 éve. Hamarosan. Rohadjon meg a rohadmagát! Itt a vég kezdete. Nem ő az ellenségünk. Ha tovább megyünk, meghalunk! Az aki... vagy a másik. Meghalunk! Mind! Öreg ember kell a világba! Öreg ember kell! Okozatok, hogy nem ő! Én még legyőzhetem.